A Jobbik az európai parlamenti választáson egyedül Vas megyében ért el 10% alatti eredményt. Ezen javítani szeretnének, ezért járja a megyét és népszerűsíti pártját Vona Gábor. Az elnök bejelentette, hogy megvan a Jobbik 5 országgyűlési képviselőjelöltje Vas megyében. A 4-es számú választókerületben a jelölt György Tamás, a Sárvári Jobbik egyik alapítója. A gazdasági helyzet, a munkanélküliség, a devizahitelek, a közbiztonság romlása, a nemzettudatnak a meggyengülése, ugyanazok a problémák, ugyanazok az emberi sorsok kerülnek szinte az ország minden pontján elénk, és azt gondolom, hogy erre a jelenlegi helyzetre a Jobbiknak van egyedül hiteles és az emberek számára is elfogadható válaszai és programja. Vona Gábor szerint a jobb és baloldal ma Magyarországon már alig jelent konkrét politikai identitást. A valódi törés a nemzeti érdekek képviselete és a multinacionális erők kiszolgálása között van. És azért vagyunk radikálisak, mert a helyzet ma Magyarországon radikálisan rossz. Tehát itt felszíni tüneti kezelésekkel ezekből a problémákból kihozni Magyarországot már nem lehet. Radikális, ha kell kemény, határozott fellépésre van szükség a politikában, az igazságnak a bátor képviseletére, kimondására, és miután az igazságot kimondtuk, ezért az igazságért tenni, küzdeni kell, tehát a szavakkal már a padlás tele van, most már tettekre van szükség. Vona Gábor elnök szerint igaztalanok azok a vádak, melyek félelemkeltéssel, a cigányok elleni támadással vádolják a Jobbikot. A politikai pártok félnek tőlünk, és a kisebbség, különösen, aki a cigányság szóba került, én azt gondolom, hogy bármennyire is furcsán hangzik ez esetleg néhány kedves tévénéző számára, az elmúlt 20 évben a cigányságért, a cigányság problémáinak megoldásáért a legtöbbet a Jobbik tette. Méghozzá azzal, hogy a problémát nevén nevezte, a problémát kirángatta a szőnyeg alól, nem hagyta, hogy tovább mérgeződjön, tovább gennyesedjen ez a probléma, mert hogyha ezt hagyjuk, hogy továbbira is ugyanaz a elhallgató, elsumákoló, sunyi cigánypolitika folyjon, mint ami eddig folyt, akkor ennek előbb-utóbb az ország bizonyos területein, ha nem is Vas megyében, de az ország több pontján, akár polgárháborús helyzet kialakulása is lehet a következménye. És mi ezt szeretnénk elkerülni. Kis Zsolt, a Jobbik sárvári elnöke elmondta, dinamikus építkezésbe kezdett nyári alakulása óta az alapszervezetük. Úgy látják, hogy van igény a tevékenységükre. Elsődleges célunk mindenképp az, hogy az MSZP-t megelőzzük, de természetesen nagyobb célokat is kitűzünk magunk elé. Úgy vágunk neki a versenynek, hogy szeretnénk nyerni. A Jobbik az országgyűlési választásokon szeretne a második erővé válni, megelőzni az MSZP-t, átsegíteni a szocialistákat a történelmi múltba. A végső cél azonban, ahogy Vona Gábor fogalmaz, hogy kormányzó erővé váljon a Jobbik.